A Zenta főterét ünnepi köntösbe öltöztető karácsonyi kavalkát szervezői idén a legnagyobb hangsúlyt a díszítésre helyezték, ugyanis ezáltal szerették volna megteremteni a különleges karácsonyi hangulatot a rendezvény látogatói számára. A Zenta község idegenforgalmi szervezete második évben szervezte meg itt az idei évben a város főterén. Zentán azelőtt is volt karácsonyi vásár, de nem itt ezen a szépen felújított főtéren. Hogyan áll össze az ünnepi menü? Az ünnepi menü úgy fog összeállni, hogy pulykát sütek. Pulyka felső combot fog megspékelni füstött szalonnával, meg fokhagymával. Ilyenkor mi kerül az asztalra? Ilyenkor? Hát inkább tészták, vagy hal, vagy zöldség. Tulajdonképpen a szentestét azt ilyen családi körben tartjuk, ugye, mert úgy szokás. És hát különböző, szóval rengetegféle étel, és hát anyukám még szokták ilyenkor csinálni otthon a karácsonyi vacsorát, amikor a nagyszülőket is elhívjuk, és akkor így családi idill alakul ki. A rendezvény a különféle programoknak köszönhetően kiváló közösségi találkozóhelyként is funkcionál. Szerintem nagyon jó találkozóhely is, a családok kijöhetnek együtt is, de akár barátokkal is, lehet együtt vásárolgatni, nézelődni, és aki esetleg még nem vett a szeretteinek karácsony ajándékot, az itt megteheti. A családok kijöhetnek ide és vásárolhatnak, eltölthetik itt az idejüket, és a barátok, ismerősök tudnak itt találkozni. Minden évben kijövök ide, és megnézem, hogy mi az újdonság. Most nagyon tetszik a kivilágítás, szerintem az a legszebb. A szervezők azt szeretnék, ha a rendezvénynek köszönhetően Zenta a karácsonyi ünnepek idején olyan regionális turisztikai központtá válhatna, ahova a zentaiak mellett a környező települések lakói is szívesen ellátogatnak.